Köszöntöm nézőinket! Önök a Williams Televízió Plus 29 térségi magazin műsorának május 6-ai adását látják. Kortya Vilmos vagyok. Sportszervezetek, valamint az egyéni sportolók támogatásáról. Köszönjük figyelmüket! Önök a Williams Televízió Plus 29 térségi magazin műsor május 6-ai adását látták. Új adása május 13-án péntek. A város életében nagyon fontos közszolgáltatási feladatokat végző cégek pénzügyi beszámolóját fogadta el a képviselőtestület a pénzügyi gazdasági bizottság javaslatára. Ezek a cégek a vízközmű szolgáltatást végzik, Gyálváros közterületeit fenntartják, illetve különböző intézmények működtetésében vállalnak, közvetítkeztetésben vállalnak feladatot, a sport infrastruktúrának a működtetésében és a hulladék gazdálkodásban. Az előző év pénzügyi beszámolóját fogadta el a képviselőtestület, és hát ebben az évben biztosítottak ezek a közszolgáltatások a városunkban. Ugyancsak foglalkoztak, illetve kiírták a Tiszta Udvar Rendesház elismerő cím pályázatot. Mit kell erről a pályázatról tudni, kik indulhatnak, illetve milyen elismerésben részesülhetnek, akik elnyerik ezt a címet? Hát az előző hónapban alkottuk meg azt a rendeletet, amely a Tiszta Udvar Rendesház cím adományozásáról szól. Ebben a testületi döntésben pedig kiírtuk a pályázatot. Május végig lehet jelentkezni erre a pályázatra. Ennek a címadományozásnak a célja, bátorítani szeretnénk a város ingatlan tulajdonosait, hogy a város szebbítéséért, javításáért, környezetének a szépítéséért tegyenek. Van egy elbíráló bizottság, amely a pályázatokat értékelni fogja, és szeptember hónapban a díjak kiadása, címek átadására kerül sor. Ugyancsak döntöttek a civil szervezetek számára 2021-ben nyújtott támogatások felhasználásáról, illetve pályázatok elbírálásáról, amit a sportszervezetek, illetve egyéni sportolók számára nyújtott, illetve nyújtandó támogatás mértékéről, összegéről is. A civil és sportszervezetek a város életében az intézmények mellett nagyon fontos közösségépítő munkát végeznek. A város önkormányzata feladatának tartja ezeknek a szervezeteknek a támogatását. Hát különböző módon valósul meg ez a támogatás, direkt támogatások formájában, vagy pedig terem lehetőségeknek a biztosításában, hogy tevékenységeiket megszervezhessék ezek a szervezetek, és hát van a civil és sportszervezetek részére kiírt pályázat. Ezt 16 millió forint értékű keretben határozta meg a képviselőtestület. Civil szervezetek, sportszervezetek pályáztak, az Oktatási és Kulturális Bizottság, illetve az Ifjúsági és Sportbizottság javaslatára. Ezeket az összegeket a pályázók között felosztottuk, és hát reményeink szerint a pandémia után időben reméljük, hogy azokat a terveket, programokat, amelyek részben város 25. születésnapjához is kapcsolódnak, meg tudják valósítani ebben az évben. Zárt ülésen pedig a díj adományozásáról döntöttek. Hát két nagyon fontos díja a városnak, az egyik a köznevelési díj, a másik pedig a Pusztai Lajos emlékdíj. A köznevelési díj esetében a városban, oktatási intézményekben, nevelési intézményekben dolgozó pedagógusok munkáját, kiemelkedő munkáját kívánjuk díjazni ezzel. A Pusztai Lajos emlékdíj pedig a szociális szférában, illetve egészségügyi szférában dolgozók kiemelkedő munkáját jutalmazza, díjazza. A köznevelési díj átadására pedagógus nap alkalmával és a Semmelweis nap alkalmával pedig a Pusztai Lajos emlékdíj átadására kerül sor. Gratulálok a díjazottaknak, és hát addig maradjon még titok, amíg ezek a díjak átadásra kerülnek. A következő testületi ülést május 26-án tartják.